12. ének Másnap reggel a nap szokás szerint fölkelt. De nem lát és nem hall olyat minden reggel, Mint amiet hallott, mint amiet látott mindjárt, Mihelyst a föld szélére hágott. Megszólalt a sereg harsány trombitája, Minden legény talpon termett szózatára, Jól kiköszörülték a célszabjáikat, Azután nyergelték gyorsan a lovakat. A király erőnek erejével rajt volt, hogy ő is elmegy s a többiekkel harcol, hanem a huszárok bölcseszű vezére a királyhoz ilyen tanácsot intéze. Nem, kegyelmes király, csak maradj te hátra, a te karjaid már gyöngék a csatára. Tudom, meghagyta az idő bátorságod de mi haszna, hogyha erőd vele szállott. Bízd az Isten után Mireánk ügyedet. Fogadást teszünk, hogy mire a nap lemegy, országodból tova űzzük ellenséged, s elfoglalhadd újra a királyi széket. Erre a magyarság lóra kerekedett, s keresni indult a rabló törököket. Nem soká kereste, mindjárt rájuk akadt, és egy követ által izent nekik hadadt. Visszajött a követ, harsog a trombita, rémséges zúgással kezdődik a csata. A célok csengése, torkok kurjantása volt a magyaroknak harci jeladása. A sarkantyút vágták lovak oldalába, dobogott a földön lovak patkós lába. Vagy talán a földnek dobbant meg a szíve, E vészt zajra megijedve. Törökök vezére, hétlófarkú basa, Ötakós hordónak elég volna hasa. A sok boritaltól piroslik az orra, Azt hinné az ember, hogy érett uborka. A török csapatnak nagyhasú vezére Rendbeszette népét a harcnak jelére a rendbeszedett nép ugyancsak megállott, amint megrohanták a magyar huszárok. De nem volt gyerekség ez a megrohanás, lett is nem sokára szörnyű rendzavarás, Izzadott a török véres verítéket, tőle a zöld mező vörös tengerré lett. Hely, csinálom, adta, meleg egy nap volt ez, hegyi emelkedett már a török holtest de a basa még él mennykő nagy hasával, s kukorica Jancsit célozza vasával. Kukorica Jancsi nem veszi Réfának, s így szóval megy neki a török basának. Atyafi, te úgy is sok vagy egy legénynek, megállj, én majd kettőt csinálok belőled. S akként cselekedett, amint megfogadta. Szegény török basát ketté hasította. Jobbra-barra hullott izzadó lováról, Így múlt ki őkelme ebből a világból. Mikor ezt látta a gyáva török sereg, Utcu hátat fordít, és futásnak ered. Futott, futott, s talán mostanság is futna, Hogyha a huszárok el nem érték volna. De bezzeg elérték, le is kaszabolták, hullottak a fejek előttök, mint a mák. Egyetlen egy nyargal még lúhalálába, ennek kukorica Jancsi ment nyomába. Hát a török basafia vágtatott ott, ölében valami fehérféle látszott. A fehérség volt a francia királyjány, nem tudott magáról semmit elájulvá. Soká nyargalt Jancsi, amíg utolérte. — Megállj a hitedet! kiáltott feléje. Állj meg, vagy testeden mindjárt nyitok kaput, Melyen által hitvány lelket pokolba fut. De a basafia meg nem állott volna, Ha aló alatta össze nem omolna. Összeomlott, ki is fújta ott páráját. Basafia ilyen szóra nyitá száját kegyelem, kegyelem nemes lelkű vitéz, ha semmi másra nem, ifjúságomra néz, ifjú vagyok még az életet szeretem, vedd el mindenemet, csak hagyd meg életem. Tartsd meg mindenedet, gyáva élhetetlen, Kezem által halni vagy te érdemetlen. Hordd el magad innen, vit hírül hazádnak, Harami a fiai, hogy és miképp jártak! Leszállott lováról királyányhoz lépe, és beletekintett gyönyörű szemébe, melyet a királyány éppen most nyita ki, mi alatt ízókat mondának, ajaki. Kedves szabadítóm, nem kérdezem ki vagy, csak annyit mondok, hogy hálám irántad nagy. Háládatosságból én mindent megteszek, hogyha kedvet tartja, feleséged leszek. Jancsi ereiben nem folyt víz vér helyett, szívében hatalmas tusa keletkezett, de lecsillapítál szíve nagy tusáját, emlékezetébe hozván iluskáját. Nyájas dadon így szólt a szép királyjányhoz. Menjünk rózsám elébb az édesatyádhoz, ott majd közelebbről vizsgáljuk a dolgot. Sló előtt a jánnyal, lassacskám ballagott.